Csütörtök van. Épp olyan, mint az összes többi a többi közül. Megmertem kérdezni a keresztény konzervatív, az apa férfi, az anya nőiskolámban, hogy tanárnő, mégis mi a véleménye a tüntetésekről? Mert tényleg érzem a szomszéd nyomást, a mi magunk hátán is, hogy a 12 éves Putyin barátságunk mehet a kukába, de mi mégse hagyjuk, mert a rezsiár fontosabb, mint Európa most is. De tanár úr, maga itt most mit gondol? Hogy a fizetése 25 évesen diplomával diktatórikusan lett eldemonstrálva, mennyire szomorú egy 10-es skálán, hogy a Tesco-s dolgozók száma több, mint a magyar hivatásban elhelyezkedők száma. Több tanártól kaptam meg, hogy a semmire sem fogom vinni. De tudom, hogy nem ők a tanárok mind, és igenis, kinek nem inge, nem veszi magára. Hisz, ahogy 4. osztályban a tanárnő tanította, kinek nem inge, kurvára nem veszi magára. Mennyire jogos vajon, hogy 10 évesen, ha ez a hangom, az csak is a bal oldalé. A bal, meg ha éppen nem olyan képes azt mondani, hogy a jobbé, pedig vágod? Én csak próbálok jobb lenni, mint amik ti vagytok. És a legfaszább az egészben, hogy nektek volt is lehetőségetek a rendszerváltásra. Tőlünk várjátok a jövőre való megváltást. Hogyan, amikor az egyetlen számításunkra való megoldás a Pitagorász? Azt hiszed, ki tudod törölni a gondolkodást? A faszt. A generációm vállalja a felhivalkodást, hogy leszarjuk ki az anya és ki az apa, csak szeresse azt a gyereket, akit a ti nemzedéketek nem mert felnevelni sem. Mert nekem soha nem az lesz az első kedves hírtévé, hogy éppen kinek a faszát szopja teli erőből, hanem hogy vállalja a véleményét bárkivel szembe, még ha telibe előre veri is a többséggel szembe. Széchenyi fogalmazta meg a legszebben. Ha egy hitvány kormány húzamosan megmarad a helyén, akkor bizonyos, hogy a nemzetben van a hiba. A faszomat bele az ideológiákba, mert mi már merünk azok lenni, akik akarunk valójában. De a kis Pista nem meri megmondani, hogy amúgy ezt a fiút szereti a szomszéd faluban. És tudod, nekem aztán ehhez semmi közöm sincs, mert nem az én problémám. De ha a legjobb barátom szíve fáj, merem azt mondani, hogy változtatok ezen az országon, mert ha az ő szíve, az enyém is kezd meghalni már. És nekem nem csak a sajátom az érdekem, nem is a te érdemed, hanem megtanultam 56. október 23-át, és fáj, amikor a mai fiatalok kiállnak magukért és tanáraikért, és azt mondják rájuk, a buzi lipsik azt akarják, övék legyen minden, és ezért harcolnak mindenért. Mert hallod? Nem. Szeretnék gondolkodni, és a világgal végre nem szembe menni. Azt hiszed, nem tisztelem a múltat? Hogy Petőfi és Csokonai nekem már egy rég elfeledett kulturális ultra? Hát vágod? Rohadtul nem. Pont arra nevelt a 12 pont és az aradi vértanúk, amiért éppen itt most felszólalok, bár lehet szerinted túlvadult. Szeretnék gondolkodni, a hexameteren túllátni, rálátni, a fizetésen elcsodálkozni, mert igenis ők tanítják a jövőt. És ha el sem hiszed, de én és mi vagyunk a jelen, és a kibaszott jövő.